2 hét elteltével ismét itt vagyunk, de már most mondom, ezen a héten nem csak ma csütörtök este, hanem holnap péntek este 8 órakor is premiér tartunk, azaz új beszélgetéssel jelentkezünk. Ez egy ilyen hét, amikor 2 új adás is felkerül felületeinkre. Sajnos az élet hozta úgy, hogy ma annak a szörnyűségnek a nyomán beszélgetünk, ami pár napja történt. Október 7-én a Hamas terrorszervezete brutális és felfoghatatlan támadást hajtott végre Izrael és lakói ellen. Az akció áldozatainak száma meghaladta az 1400-at, és attól tartok, itt még nincs vége. A palesztin terroristák betörtek Izrael állam területére, sokakat ejtettek túlszul, kegyetlenül megöltek, miközben megközelítőleg 5000 rakétát lőttek ki a zsidó állam területére. A politikai döntéshozó, ez esetben ugye Netanyahu, az izraeli miniszterelnök évek óta azt a stratégiát követte, hogy az oszd meg és uralkodj elve alapján próbálja Hamaszt is valamilyen szinten megtartani, mert ez garancia arra, hogy soha ne jöjjön létre egy egységes palesztin állam, mert hogy a Hamas és a palesztin hatóság egymással folyamatosan szemben áll. Az elmúlt években ennek a politikának a hatására, illetve a megtévesztő hatására Netanyahu azt gondolta, hogy a Hamas nem érdekelt egy ilyen konfliktusnak az eszkalációjában, mert ők is jól el vannak ezzel, egy ilyen kis modus vivendit ki tudnak az izraelikkel alakítani. Tehát ő egy nagyon téves a saját téves politikai koncepciójának az áldozatává vált, és ennek az áldozatává vált gyakorlatilag a hírszerzés is. Mielőtt belemegyünk ezekbe és a téma kapcsán egyéb részletekbe, pár másodpercben támogatóink jelentkeznek be. A hosszú, egészséges élet támogatója a Szent-Györgyi Albert C-vitamin. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Elszörnyedve hallgatjuk a híreket és nézzük a képeket a pár napja kirobbant közel-keleti háború pusztításáról, legyilkolt gyerekekről, családokról, földig bombázott városokról, legújabban egy baptista fenntartású kórházról Gáza városban, amit kedden több száz áldozatot követelő találat ért. Szóval áldozatok itt is, ott is, menekülők százezrei, és hol van még a vége. Ugyanakkor döbbenten állunk a fortyogó gyűlölet és a gyomorforgató brutalitás előtt, amellyel a Hamas terroristái válogatás nélkül gyilkoltak meg embereket. Ahogy egyetlen háború, amely az elmúlt évtizedekben kitört a térségben, természetesen a jelenlegi sem most kezdődött. A rettenetes pusztítás közepette elsősorban gyászolni vagy éppen felháborodni, tiltakozni kell, sok millióan ezt meg is teszik. De amikor a külső és belső okokat keressük, akkor sem vagyunk egyedül. Például a világhírű izraeli történész Yuval Noah Harari a napokban megjelent írásában már most az izraeli belpolitika, mindenek előtt a Netanyahu kormány felelősségét firtatja, mások a második világháború óta megoldatlan kérdéseket veszik számba. A mai alkalommal szakértő vendégünkkel nyilván mi is érinteni fogjuk a messzire nyúló okokat, és beszélni fogunk arról is, amin ma nagyon sokan gondolkodnak, hogy ugyanis ezt a világ talán leghatékonyabb hírszerzésével és titkosszolgálatával rendelkező országot, Izraelt, hogyan érhette váratlanul és készületlenül a Hamas, a gázai övezetet fennhatóság alatt tartó iszlám nacionalista szervezet támadása, amelyet egyébként a világ számos országa terrorista szervezetként tart számon. De mielőtt ezekre rátérnénk, beszélünk itt a gázai övezetről és Ciszjordániáról, mert fontosnak tartom tisztázni, milyen földrajzi politikai fogalmakról van szó. Gáza és Ciszjordánia Izrael államába beékelődött 2 terület, Gáza délen a tenger mellett, Ciszjordánia pedig Izrael közepén. Lakosaik óriási többsége palesztin, és palesztin szervezetek a Fatah és a Hamas irányítása alatt állnak, bár Ciszjordánia nagy része izraeli fennhatóság alatt áll, Gázát pedig blokkád alatt tartja Izrael. Ciszjordánia területe 5,5 ezer négyzetkilométer, amelyen közel 3 millió ember él, több mint 80%-uk palesztin.
Ezzel szemben Gáza területe csak 365 négyzetkilométer, közel 2,4 millió palesztin lakossal. Összehasonlításképpen Budapest területe 525 négyzetkilométer, és 1,7 millióan élünk itt. Ennyi bevezető után már folytassuk Buda Péterrel, aki a nemzetközi kapcsolatok és a hírszerzés, valamint podcastünk állandó szakértője. A vele készült beszélgetést tegnap délben rögzítettük. Gáza és Ciszjordánia a palesztin állam két területe, amelyet 2012-ben 138 ország hivatalosan is elismert. De miért egymástól ilyen távolságra van a palesztin állam két területe? Egyáltalán miért két terület? Hogy lehet így egy állam egységes állam? A gázai terület ugye az egyiptomi határ közelében van, a Ciszjordán terület Jordániával határos, illetve még egyéb más területekkel. Úgy jött létre ez a terület, hogy 48-ban, amikor Izrael állam létrejött, majd 67-ben, amikor megvívta az első komolyabb háborúját az létrejötte után, gyakorlatilag elválasztódott az a két palesztin terület, amelyről most beszélünk. Izrael állam a köztes területet elfoglalta. Gázába azért menekültek sokan palesztinok, mert az sokáig egyiptomi fennhatóság alatt volt, tehát hogy úgy mondjam, muszlim és arab fennhatóság alatt volt, és értelemszerűen itt kerestek menedéket. A köztes területet pedig, illetve ugye a Jeruzsálemnek is egy jó részét, majd aztán az egészét Izrael a különböző háborúk során elfoglalta. Ennek eredményeként jött létre egy nagyon sajátos képződmény, amit ma Izraelként ismerünk. Ennek egyébként nem pusztán egyszerűen a területfoglalási vágy adta az apropóját, hanem volt egy kifejezetten katonai aspektusa is. Izrael állam ugyanis azt ismerte fel, hogy egy nagyon keskeny partmenti sáv tarthatatlan katonailag, hiszen nem ad lehetőséget arra, hogy katonailag felvonuljanak az ellenféllel szemben, olyan keskeny sávról beszélünk. Mivel nagyon keskeny, ezért az ellenség is nagyon hamar, hogy úgy mondjam, át tudja lőni és át tudja foglalni. Tehát bizonyos stratégiai mélységet akart létrehozni az állam a további területfoglalásokkal, és igazából ez is adja a kérdésnek, amiről beszélünk, és majd beszélni fogunk, a lehetetlenségét, tudnék, hogy hogyan lehet egy egységes palesztin államot itt létrehozni, mert ez nagyon sok izraeli szakértő szerint hosszú távon, vagy akár rövid távon, középtávon is egyet jelentene Izrael állam katonai ellehetetlenülésével, mert hogy nagyon nehezen védhető terület részek maradnának csak meg. Én csak oda akartam kiukadni, hogy ugye az eredeti 1947-es terv még ennél is bonyolultabb volt. Ez szerint a palesztin állam 3 területi egységből állt volna. Nem volt ez eleve halva született ötlet? Ez már eredetileg sem volt egy nagyon nagy perspektívákkal rendelkező elképzelés. Ugye itt még Jeruzsálem városának a nemzetközi státusza, illetve egyáltalán a jogi státusza nagy kérdés, amit az eredeti elképzelések szerint egy nemzetközi státusszal rendelkezett volna, ENSZ fennhatóság alatt, és a többi, de ugye ez a mai napig rendezetlen ez a kérdés, ahogy egyébként nyilvánvalóan Gáza és Ciszjordánia kérdése is. Jeruzsálemet ugye az Izrael állam saját fővárosának tekinti, a nemzetközi közösség nagy része ezt nem fogadja el, ezért vannak ugye Tel Avivban a nagykövetségek. A Kelet-Jeruzsálemet a palesztinok szeretnék maguk fővárosának, a zsidó állam pedig Jeruzsálemet egy és oszthatatlannak tekinti, és így tekinti a saját fővárosának. Már az elején is látható lehetett volna, hogy ez a helyzet, ez a megoldás úgymond, ez gyakorlatilag feloldhatatlan konfliktusokat fog gerjeszteni, és hát ugye az állam megalapítása óta ebben a konfliktusban él a világ. Egyébként kié volt eredetileg ez a terület? Mert ugye erről is mennek a viták, a zsidó nép magának követeli, a palesztinok ugyancsak, és erről a közvélekedés is meglehetősen sokrétű. Igen, hát eredetileg évszázadokon keresztül az ottomán birodalomnak a fennhatósága alá tartozott, az első világháborúval ugye ez változott, akkor ugye kialakult az úgynevezett mandátumrendszer, a Népszövetséggel együttműködve, az ugye az ENSZ elődje a Népszövetség, a britek és a franciák osztották fel ezt a részt, és gyakoroltak egyfajta igazgatási jogot a területek fölött, és aztán a második világháború végével alakultak ki ezek a közel-keleten ezek a nagyrészt mesterséges határok, amelyek nagyon sok mindenről, etnikai, törzsi, stb. Összefüggésekről nem igazából vettek teljes mértékben tudomást. És aztán ugye az ENSZ fennhatóság alatt született meg
gyakorlatilag az Izrael állam létrejöttéről a döntés, amelybe különböző arab államok nem egyeztek bele, és Izrael 1948 és 49-ben próbálta ezt eldönteni fegyverrel, ezt a vitát, és foglalta el az államnak egy jó részét, ami aztán a 67-es és 73-as háborúban még további komolyabb fegyveres konfliktusokat gerjesztett. Irak miniszterelnöke a napokban azt mondta, hogy a világ nem vesz tudomást a palesztin problémáról, és most mindenki meg van lepve. A palesztin nép tulajdonképpen évtizedek óta üldöztetésnek, elnyomásnak van kitéve, amit a nemzetközi közösség is jóvá hagyott, és az ENSZ biztonsági tanácsának Palesztinára vonatkozó egyik döntését sem hajtották végre. Itt milyen döntésekről van szó, és ezekből ki mit nem hajtott végre? Számos egyezmény, megállapodás, határozat, itt most nem is csak az ENSZ-re kell gondolnunk, hanem volt oszlói egyezmény, Camp David, stb. 80-as, 70-es, 80-as években, amelyek próbálták volna dűlőre vinni ezt a problémát, és valahogy a jut és marad is elve alapján a két fél között eldönteni ezt a kérdést, illetve eredetileg több fél is volt, mert ugye Egyiptom és Jordánia rendelkezett egy darabig ezek fölött, az arab területek fölött. Ezeknek az egyezményeknek igazából a sajátossága az, hogy jelezte az nemzetközi közösségnek azt az akaratát, hogy külön államot kapjon Izrael, de külön államot kapjanak az Izrael által sajátjának tekintett területen élő arabok is. A legkülönbözőbb anyagi, területi juttatásokat próbálták kilátásba helyezni a nagyhatalmak részéről, a nemzetközi közösség részéről. Sajnos ezek a határozatok, ezeknek a foganatosítása, az érvényesítése tökéletesen soha nem sikerült, illetve messze nem sikerült. De az valóban igaz, hogy az utóbbi években tényleg keveset hallottunk arról, hogy az érintettek és a nagyhatalmak között tárgyalások folytak volna a palesztinok helyzetének rendezéséről. Miért? Egyszer csak, hogy mondjam, elfáradt ez a folyamat? Hát az biztos, hogy elfáradt, mert ugye évtizedek óta gyakorlatilag érdemben túlságosan nem jut előre. Az mondjuk nem igaz, hogy egyáltalán nem volt semmilyen tárgyalás, az viszont igen, hogy például az Egyesült Államok, amely egyik legfőbb motorja volt ezeknek a folyamatoknak, az elmúlt időszakban próbált volna kicsit kijebb vonulni a Közel-Keletről. Részben mondjuk azért is, mert megégette magát elég alaposan az elmúlt időszakban, elmúlt néhány elnöki adminisztráció alatt, részben pedig mert más térségekre kezdett koncentrálni. Ugye itt van legfőképpen a kínai probléma, illetve az orosz probléma. Tehát mindenképpen elhanyagolta ezt a területet, most ennek is részben isszuk a levét. Ez a helyzet, a jelenlegi helyzet is mutatja azt, hogy a Közel-Kelet nem tűri meg a nagyhatalmi vákumot, mert különben kaotikus állapotok fognak bekövetkezni. Mi a Hamas? Terrorszervezet, vagy pedig valamiféle gázai hatóság? Hát mind a kettő egyszerre, leginkább. Amikor létrejött a 80-as évek végén, akkor ugye az Izrael állammal szembeni, de ugyanakkor a palesztin hatósággal szembeni elégedetlenségből is jött ez létre, és egy iszlamista szervezet hatására és arra hajazva, ugye az egyiptomi muszlim testvériségnek a mintájára jött létre velük szövetkezve, és kifejezetten iszlamista programot hirdetett meg, tehát Izraelnek az eltörlését és iszlám uralomnak a létrehozását ezen a területen, illetve ezen túlmenőleg is. Mi radikalizálta a másodrendűség, az alávetettség alapvetően a palesztinokat, illetve azon belül is a Hamaszt? elnyomottság, a kiszolgáltatottság, a szuverenitásnak, a teljes politikai szuverenitásnak a hiánya. Ugyanakkor megvan a vallási aspektusa is ennek a kérdésnek, tehát azért nem véletlen az, hogy a Hamas iszlamista szervezetként jött létre, szemben a szekularizált a palesztin hatósággal. Tehát itt a vallási tényezőt nem tudjuk erről a politikai problémáról leválasztani, nagyon nehéz lenne. Egyébként érdekes módon pont ebbe, hogy úgy mondja, futcsolt bele bizonyos értelemben a nemzetközi közösség sokáig, mert nem vett tudomást a vallási dimenziónak a fontosságáról, arról, hogy milyen módon tudja az identitás, az érzelmek mozgatni az embereket, akár politikai cselekvés szintjén is. Ebben a térségben ez egy különösen erős probléma. A Hamas, tehát hatóság is, tehát hasonlóan egyébként a muszlim testvériséghez nem pusztán vallási propagátor és nem pusztán szabadságharcos, hanem úgymond a saját felfogásuk szerint, hanem létrehoz olyan szociális, egészségügyi, oktatási infrastruktúrát az általa irányított területeken, amelyek révén az emberek kapcsolódnak hozzá, anélkül is, hogy különösen esetleg az iszlamista programjával azonosulnának. És egy idő után kiszolgáltattá is válnak ennek a szervezetnek, és nagyon ez teszi még
még nehezebbé azt, hogy elválasszuk az iszlamista terrorszervezetet azoktól a civil támogatóktól, akik jobb híjjel, meg hát évtizedek óta belenőve ebbe a helyzetbe, tulajdonképpen nem tudnak függetlenedni a Hamasztól, mert hogy nekik dolgoznak az adminisztráció, az államigazgatás, stb. Szintjén. Egész biztos, hogy sokakat a vallási motívum is mozgat, egész biztos, hogy sokakat mozgat az Izraellel szembeni ellenségeskedés, ami ugye abból fakad, hogy nem teljesen önálló területen élnek, és egész biztos, hogy sokakat mozgat mind a kettő. Most a jelenlegi statisztikák szerint olyan 35-40% a Hamasz támogatottságának a gázai területen. 35-40%, igen. Ami, ha úgy nézzük, akkor tele a pohár, ha úgy nézzük, félig üres. Hát inkább üres azért, hogy a felét se érje el. Igen, de hát ha belegondolunk, akkor azért egy ilyen 35-40% sok esetben elég arra is, hogy kétharmados többséghez jusson egy politikai hatalom. Hallottam már valahol ilyet. Pláne, hogyha fegyver van a kezében, pláne, hogyha terrorszervezetként működik, és szervezi magát, tehát jól szervezi magát. A Hamasz mellett természetesen ott van még az iszlám dzsihád, meg különböző ilyen iszlamista frakciók, akik ha lehet, akkor még radikálisabbak, mint a Hamasz, ami fakad abból, hogy nincs annyi veszteni valójuk. Tehát ez egy nagyon komplex helyzet ilyen szempontból is. Az miért van, hogy ha már egyszer a palesztinok megkapták Gázát és Cisjordániát Izraelen belül, hogy mégis vegyes a lakosság, még ha arányait tekintve a Gázában és Cisjordániában inkább palesztinok élnek, de mégiscsak élnek ott zsidók is, mint ahogy fordítva is. Izrael területén ugyancsak előfordulnak nem is kis számban arabok. Ugye azért fordulnak elő arabok, mert hogy, ahogy említettem, amikor Izrael létrejött, akkor ezen a területen arabok voltak nagyon sokan. Ugye a pogromok elől kezdtek nagy számban menekülni a zsidók Európából, a nyugat egyébként nagyon felelős ilyen értelemben is ennek a helyzetnek az előállásáért. Egy részük az araboknak ott maradt. Volt, aki egyébként a Cisjordán területekről ment át oda, de hát a Cisjordán területeken, meg a gázai területen pedig hát ott felgyűltek azok, akik elmenekültek, úgymond a zsidó állam elől. Gázában ma már zsidók nem nagyon vannak, szóval sőt gyakorlatilag nincsenek. 2005-ben vonultak ki onnan, egyébként hivatalosan is, még a Sharon. Ez amikor Sharon, igen, így van. Ugye, aki pártja a Likud ellenében végigverte a Knesseten, az izraeli parlamenten Gáza feladását, és egy oldalon kivonta onnan az izraeli csapatokat. Sharon azt remélte, hogy így lenyugszik mindenki? Igen, és hát nem érte el ezt a hatást. Többek között nem csak az arab lakosság nem nyugodott le, hanem voltak olyan zsidó, illetve szélsőséges keresztény politikusok is, akik ezt úgy értékelték, hogy ez az oka annak, hogy Sharon később aztán ugye kómába esett, mert hogy az Isten megbüntette, mivel feladta azokat a területeket, amelyeket az Isten úgy rendelt, hogy ez legyen mindenkor a zsidó népé. Tehát, hogy ilyen szintű ez a probléma és ennek a vallási dimenziója, csak ezt a példát azért mondtam el. A Cisjordán területen zsidó népesség leginkább a telepes mozgalomnak a révén van jelenleg, körülbelül félmillióan, így van, pontosan. Nagyon érdekes módon Sharon például az oda településüket támogatta. De ez miért? Miért volt ilyen kétféle politika? Ezt a területet tartotta fontosabbnak, és a betelepítés azért tartotta fontosnak, mert olyan helyekre települtek a telepesek, amelyek katonai szempontból fontosak voltak, tehát olyan magaslatokat foglaltak el. Sharon részéről ez nem vallási motiváció volt, viszont a telepesek egy jó része vallási okok miatt települ be Cisjordániába, szintén annak a bibliai ígéretnek az értelmezése, vagy mások szerint félreértelmezése kapcsán, miszerint az Isten ezt az örökkévaló időkig nekik adta ezt a területet, nekik ezt vissza kell gyakorlatilag foglalniuk. Ha jól emlékszem az olvasmányaimra, 2006-ban volt egy választás Gázában. Mit hozott ez magával? Ez volt az első, és azóta is gyakorlatilag az utolsó olyan választás, amelyen szabadon megválaszthatta a palesztin nép, hogy kit akarnak uralkodni maguk fölött, és az embereknek a döntő többsége a Hamaszt választotta. Ezt egyébként ott a területen élve, én akkor éppen ott éltem, lehetett már érezni, benne volt a levegőben ez a hangulat, és nem is nagyon értettem azokat, akik abban bíztak, hogy itt a vallási iszlám fundamentalizmusnak nem lesz igazából beleszólás ebbe a választásba, hát lett azóta is. Ehhez képest Izrael hogyan viselkedik? Tehát hogyan tekint a Hamasra, hogyan tekint az ellenállásukra, hogyan tekint mindarra, amivel nap mint nap szembesül? Izrael és egy megosztott ország ilyen szempontból, politikailag, társadalmilag is. Ahogy említettem, vannak egészen radikális vallási cionisták, akik ugyanazt mondják, amit az arabok, csak fordítva, tehát hogy az araboknak el kell onnan tűnniük,
mert hogy ezt az Isten nekik adta ezt a földet, és vannak azok ennél sokkal ugye liberálisabb és baloldalibb gondolkodók, akik pedig önálló teljes jogú államiságot adnának a palesztin népnek. Azt, hogy éppen milyen irányvonal van, milyen irányvonalat követ Izrael, az függ attól, hogy kik vannak éppen Izraelben hatalmon, és függ attól, hogy éppen a nemzetközi kontextus az mit enged meg. Itt tartunk ma, illetve itt tartottunk október 7-én, amikor a Hamas nagy számban betört Izraelbe, és az Izrael területén élő zsidókat lemészárolta válogatás nélkül roppant kegyetlen módon. Hogyan gondolkozhattak a Hamas vezetői, miért volt céljuk ártatlan izraeli civilek brutális legyilkolása? Mit akartak, vagy mit akarnak ezzel elérni? Nem tudnék semmiképpen sem eltekinteni az izraeli-szaudi béke folyamattól, ami az elmúlt években zajlott, és egészen odáig eljutott a két ország, hogy kilátásba került az, hogy az muszlim világnak bizonyos értelemben a legfontosabb állama, hiszen a Szaúd-Arábiában van a két legfontosabb muszlim kegyhely, vagy szenthely, ugye Mekka és Medina, és Izrael, az ős ellenség, az arabok ős ellensége békét köt. Ez elképesztő módon újra írta volna a Közel-Keletet, és Irán számára ez teljes mértékben elfogadhatatlanná vált. 1979. március 26-án írták alá az egyiptomi-izraeli különbékeszerződést talán Washingtonban, amelyben a legnépesebb arab ország, Egyiptom elismerte Izrael államot, amely cserébe kivonult a Sínai félszigetről. Az utóbbi időben Izraelnek ugye Szaúd-Arábiával megindult ez a béküléses folyamata. Mi az oka Szaúd-Arábia aktuális békehajlandóságának már, ami Izraelt illeti? Alapvetően az iráni helyzet. Szaúd-Arábia ugyanis az Izraellel való közeledés feltételül azt szabta, hogy az Egyesült Államok adjon számára biztonsági garanciákat. Adott esetben akár egy iráni támadással szemben is. További kérése, illetve követelése Szaúd-Arábiának egy békés nukleáris programnak az elkezdése szaudi területen, ami nyilvánvaló, hogy előbb-utóbb egy nukleáris fegyverkezési programban nagyon könnyen át tud menni. Ezzel párhuzamosan ugye zajlik az iráni nukleáris program, ami úgy tűnik, hogy pillanatnyilag nem megállítható. Tehát egy nagyon komoly problémába tenyerelt bele gyakorlatilag a Hamas. Én azt gondolom, hogy nem függetlenül az iráni szempontoktól, még hogyha közvetlen iráni részvételt nem is tudtak eddig kimutatni az ezzel foglalkozó elemzők, de nem vonatkoztatnék el attól, hogy a Hamasnak és a mögötte álló iráni erőknek nagyon nem volt érdeke egy ilyen újrarajzolása a Közel-Kelet biztonsági architektúrájának. Ezzel ugye az szaúdi-izraeli békefolyamatot meg lehetett akasztani, mint tudjuk, gyakorlatilag meg is akadt egyelőre, majd kérdés, hogy persze mi lesz a későbbi kimenetele ennek. Tehát ez az, ami a szélesebb, a legszélesebb kontextus. Amit olvastam, hogy az izraeli-szaudi tárgyalások egyik központi eleme a palesztin kérdés. Erről mit lehet tudni? Mit jelent az, hogy egyik központi eleme az izraeli-szaudi közeledésnek épp a palesztin kérdés? Hát igen, Szaúd-Arábia feltételül szabta azt is, hogy a palesztin kérdést rendezni kell, annélkül ők nem tudnak egy ilyen megállapodásba belemenni. Nyilvánvaló, Szaúd-Arábia nem teheti azt meg a muszlim világ felé, hogy figyelmen kívül hagyja ezt a sok évtizedes problémát. Ugyanakkor viszont a feltételeknek a megfogalmazása, az ebben való szaudi magatartás azért arra utal, hogy ez nem feltételenül egy teljesen szuverén, független, nemzetközi jogilag abszolút a többihez hasonlító államnak az elfogadását jelentené, tehát legalábbis voltak olyan verziók, amelyek ennél egy visszafogottabb követelést jeleztek. Minden esetre most ezzel a Hamas támadással ez a folyamat elakadt, és nem tudjuk, hogy mi lesz a jövője és a sorsa. És mondd, hogy van az, hogy az összes környező arab állam ugye a kezdetektől Izrael megsemmisítésével akarja elérni a palesztin államiság rendezését, de soha eszükbe se jutott, hogy segítsék, vagy netán befogadják a palesztinokat. Ez olyannyira így van, hogy Szaúd-Arábiában például jelenleg mintegy 260 000 palesztin él, de ők ki vannak zárva a szaudi állampolgárság megszerzéséből, mert ha jól emlékszem, az Arab Liga utasítása szerint az arab államok nem adhatnak nekik állampolgárságot. Ennek megfelelően lehet azt mondani, hogy a palesztinok az arab államok túszai Izraelben?
Kicsit bonyolultabb ennél a helyzet, mert azért vannak arab államok, ahol tetemes számú, illetve szomszédos államok tetemes számú palesztin lakosság éli, például Jordániában 2-3 millióan, Szíriában is vannak 1 millióan körülbelül, és ezeknek nagyjából a fele nem rendelkezik saját útlevéllel, úgymond, tehát nem kapott állampolgárságot ezekben az országokban. Hát ennek több oka is van. Egyrészt a szélsőségesektől félnek mondjuk Jordániában is. Tehát ugye a jordán vezetés régóta békét ápol Izraellel, a nyugati orientációi, és abszolút nem áll érdekében az, hogy szélsőséges iszlamista, esetleg az Izraellel fegyveres konfliktus kirobbantásában érdekelt palesztinok államalkotó tényezővé váljanak ott náluk. Ugyanakkor viszont bizonyos arab politikai mozgalmak részéről az is szempont, hogy amelyik pillanatban ezek a palesztinok állampolgárságot kapnak náluk, abban a pillanatban megindulnak még többen hozzájuk, és gyakorlatilag elvész annak az esély, hogy bármikor Izrael területén arab állam jöjjön létre, márpedig sokak számára ez egy geopolitikai szükségszerűség, illetve stratégiai irányvonal. Olvastam talán a héten, vagy a múlt héten, hogy a Nemzeti Közszolgálati Egyetem egyik docense azt mondta a 24.hu-nak, hogy a Hamas valószínűleg sokat tanult az orosz-ukrán háború tapasztalataiból. 2 évig nagyon komoly önkorlátozást hajtottak végre, hogy biztosan túl tudják terhelni az izraeli légvédelmet, miközben Izraelt a világ egyik legjobb légvédelmi rendszere védi, ugye? De azért ennek vannak mennyiségi korlátai. 3-5 ezer egy időben kilőtt rakétát ez a rendszer sem képes megfogni. Márpedig itt október 7-én erről volt szó. Igen. Hát az oroszoktól való tanulásra vonatkozólag az ukrán katonai hírszerzésnek a vezetője is mondott néhány érdekeset. Ő elsősorban azt mondta, hogy a drónos hadviselés, amelynek a segítségével sikerült például izraeli Merkava tankot is harcképtelenné tenni, ezt a hadviselést jelenleg az ukrán-orosz háborúban űzik olyan szinten, ahogy ezt a Hamas is bevetette, és ahogy mondta ugye az ukrán katonai hírszerzés vezetője, ők biztosan nincsenek Izraelben, mármint az ukránok, tehát csak is az oroszoktól tanulhatták ezt el. A rakétáknak a használata, én azt gondolom elsősorban Hamas részről inkább, hogy ugyan figyelmelterelés volt, annak az érdekében, hogy ennek az őrve alatt közben ők be tudjanak, ártalmatlanítani tudják a gázai határvédelmi rendszert, és be tudjanak nyomulni izraeli területre. Valóban egy túlterheléses támadás történt gyakorlatilag, tehát ilyen nagy számú rakétát, legyenek azok bármennyire fejletlenek is, mert azok egyébként az izraeliekhez képest nem tudott ez az izraeli védelmi rendszer elhárítani. Ki látja el fegyverrel, különösen ilyen nagy mennyiségben a terrorista szervezeteket, adott esetben mondjuk a Hamaszt? Ezeknek a rakétáknak a nagy része a házilagos készítésű, szilárd hajtóművű műtrágyából, egyebekből pepecselt hajtóművű. Tehát ilyen sofni tuning a javarésze? Tulajdonképpen igen, és ezeket egy részüket vízvezetékcsövekből csinálják. Tehát nekem volt a kezemben ilyen rakéta, illetve rakéta maradvány, már ami el volt sülve, tehát nehogy valaki gyanút fogjon. Hát ezek elég primitív eszközök ahhoz képest, amelyet ugye modern hadseregek, így az izraeli hadsereg is használ. Itt a soklú disznógyőz alapon szórják ezeket a rakétákat, ezeket nem lehet vezérelni, tehát kilövik nagyjából, kiszámítják a balisztikus pályáját, és ennyi. Ezért sem képesek nagyon nagy kárt okozni, most relatíva természetesen, mert nyilván akinek a házát eltalálják, az mindenképpen kár, de a 3000 olyan rakétának a kilövés, amilyennel az izraeliek rendelkeznek, az ennél lényegesen nagyobb kárt tudott volna okozni. Vannak ugyanakkor ennél precíziósabb rakétáik is. Ezeknek a számáról, a mienségéről nagyon konkrét információk legalábbis a nyilvánosság számára nem állnak rendelkezésre. Arra gondolnak szakértők, hogy ezeket a művelet későbbi szakaszára tartogathatják a Hamas részéről. Egyébként alapvetően a Hezbollah és Irán, illetve hát nyilván Hezbollah is Irán támogatja, az ő révükön tudnak becsempészni. Egy szóra akkor emlékezzünk meg arra, hogy mi a Hezbollah. Alapvetően libanoni bázissal működő, nemzetközileg jóval kiterjedtebb, a Hamasnál jóval kiterjedtebb és komolyabb terrorszervezet, amely alapvetően Iránnak az érdekeit képviseli ebben a régióban. Az ő jelenlétük, nemzetközi jelenlétük különösen veszélyessé teszi ezt a konfliktust, mert a Hezbollah, ezt már tudjuk, ugye erősen szimpatizál most ugye a Hamasnak ezzel a tevékenységével, és meg is hirdette azt, hogy ezt a háborút fokozni kell minden rendelkezésre álló eszközzel. A probléma az, hogy a Hezbollah a Hamasztól eltérően nemzetközileg egy nagyon kiterjedt network-kel, hálózattal rendelkező szervezet, jelen van Európa, Latin-Amerika számos országában, ezért képes olyan terror
eseményeknek a megszervezésére, amelyekre a Hamas nemzetközi szinten jelenleg nem képes. A Hezbollahot egyébként Irán pénzeli, tehát javarészt iráni tőkéből terjeszkedik és nő egyre nagyobbá? Így van, igen. Alapvetően iráni tőkéből, illetve ezt nevezik narkoterrorizmusnak, tehát a kábítószer kereskedelemből. A szír háború egy kicsit megtizedelte az ő soraikat is, a szíriai polgárháború, de jelenleg is rendelkeznek olyan eszközökkel, olyan fegyverekkel, amelyekkel a Hamas például pláne olyan számban nem rendelkezik. Ez köszönhető annak is egyébként, hogy a Hezbollah Libanonban gyakorlatilag szabadon tevékenykedik és működik, és a jelenlegi kaotikus viszonyokra tekintettel lehetősége van arra, hogy olyan fegyvereket tudjon oda becsempészni, vagy beszállítani, amelyeket a Hamas a saját területére izraeli biztonsági intézkedések miatt nem képes. Irán miért ilyen megveszekedett ellenfele Izraelnek, miközben az ő kapcsolatuk meglehetősen kaotikus volt, visszanézve néhány évtizedet, de volt ez nagyon békés és együttműködő is a két ország között? Hát igen, aztán jött az iráni iszlám forradalom, ami megváltoztatta ezt a képletet, amelynek eredményeképpen ugye az iráni vezetés, az új iráni vezetés leszámolt abszolút a nyugati orientációval, mivel Iránban egy teokrácia jött létre, a muszlim forradalommal, amelynek a célkitűzése az, hogy az iszlám ismét uralkodjon azon a területen, és ebbe a képletbe abszolút nem fér bele sem egy zsidó állam, sem pedig azok a nyugati politikai érdekek, amelyeket egyébként a zsidó állam képvisel. Ebben a térségben ugye nem véletlenül támogatja a Nyugat-Izraelt ebben a térségben. Tehát ennek nagyon masszívan megvan a vallási oka, ettől nem szabad elvonatkoztatni, nem fogjuk megérteni ezeknek az eseményeknek a dinamikáját, ezeknek a politikai eseményeknek az irracionalitását, és óhatatlanul tévesen kalkulálunk, hogyha úgy gondoljuk, hogy ez 2+2=4 alapon működik ezeknek az embereknek a gondolkodásában sajnos. Lehetne ez egy megoldható, kisebb-nagyobb diplomáciai konfliktusokkal járó érdekegyeztetés is, hogyha a vallás nem játszana ekkora szerepet. Bár Irán ebben a mostani konfliktusban is szerintem felemás módon viselkedik. Alapvetően ugye tagadja, hogy része lett volna Hamas október 7-i izraeli akciójában, de azért vannak jelek természetesen, amelyek nem ezt támasztják alá. Ugyanakkor a héten kedden talán Irán úgynevezett megelőző akcióval fenyegette meg Izraelt, ami ígéretük szerint pár órán belül bekövetkezhet. Milyen bizonyítékok vannak Irán szerepére ebben az akcióban? A közvetlen részvételére egyelőre legalábbis legfrissebb információk szerint nincsen bizonyíték, legalábbis az amerikai és izraeli hírszerző szervek szerint sincsen. A Wall Street Journalban jelent meg egy hete körülbelül olyan információk, hogy 2 hetente egyeztettek Beirutban a Hamas és a Hezbollah, illetve az iráni forradalmi gárdának a képviselői, és az egyeztetésnek a témája ez a támadás volt, de egyelőre ezekről ennél pontosabb információ nincsen, illetve ezt nem erősítették meg a hivatalos amerikai és izraeli nyilatkozatok sem. Én azt gondolom, hogy nem feltétlenül most az akciónak a közvetlen támogatásában kell keresni Iránnak a szerepét, hanem az elmúlt években, melyek során fegyverrel, pénzzel, egyes vélekedések szerint évi $100 millió, illetve kiképzéssel segítették a Hamaszt az iráni forradalmi gárda részéről, illetve természetesen a politikai akarat, a politikai szándék Irán részéről ennek a konfliktusnak az eszkalációja irányába mutat. Tehát nem kell ahhoz az irániaknak közvetlenül részt venni ebben az akcióban, hogy ebből legyen valami. Én azt gondolom, hogy közvetlenül azért sem akartak volna részt venni ebben, mert az izraeli hírszerzésnek nagyobb esélye lett volna arra, hogy leleplezzék ennek az akciónak az előkészületeit. És van tartanivaló attól, hogy a fenyegetését beváltja Irán? Mármint, hogy beavatkozik a háborúba? Uh-huh. Igen, én azt gondolom, hogy azért van tartanivaló ettől, mert hogy a racionalitás nem az erősség ennek a térségnek, pláne amikor egy ilyen konfliktus lángol. Nyilván nem véletlenül küldött oda az Egyesült Államok 2 repülőgéphordozó anyahajót is a térségben, az őket kísérő egyéb más hajókkal, hadjárakkal. Ez egy elképesztő, nagyon erőteljes üzenet, pláne az első hajónak az odaküldés, ami gyakorlatilag azonnal megtörtént. Nem tudjuk azt, hogy ha ez nem lett volna, ha ezt nem lépte volna meg az Egyesült Államok, akkor mi lett volna. Nem tudjuk azt, hogy milyen hírszerzési információkkal rendelkeznek a tekintetben az Egyesült Államok részéről, illetve az Izrael részéről, és ezek a katonai lépések, ezek mennyiben változtatnak, illetve képesek változtatni az iráni stratégián, illetve az iráni taktikán. Az, hogy Irán fenyegetőzik, nyilvánvalóan azt jelzi, hogy érdekében áll a konfliktusnak az eszkalációja, ahogy az előbb utaltunk is rá, újra akarják rendezni a Közel-Keletet,
és próbálják kihasználni azt az időszakot, amelyben az Egyesült Államok figyelme relatíve elterülődött erről a térségről, ugye részben például az orosz-ukrán háború és a kínai helyzet miatt. Tehát Iránnak én azt gondolom, az eszkaláció mindenképpen az érdeke, hogy meddig akarnak ebben elmenni, hogy helyesen ki tudják-e patika mérlegen mérni azt, hogy honnantól szakad és omlik össze az egész, ami már nekik sem érdekük. Ezt szerintem ők sem tudják, és senki sem tudja. Attól kell tartani, én attól félek ebben a helyzetben leginkább, hogy megint egy téves kalkuláció eredményeképpen fog eszkalálódni ez a helyzet. Van-e érdeke ebben a konfliktusban Oroszországnak? Túl azon, hogy reménykedhet, elterel a figyelmet ukrajnai háborújáról, és legalábbis megosztja az Ukrajnának szánt nyugati támogatásokat, illetve erőforrásokat? Hát ez mindenképpen az első számú érdeke, ez egyértelmű. Ezen túlmenőleg pedig én azt gondolom, hogy joggal számít arra, hogy a közel-keleti helyzet át fog csapni nyugatra is, például Európába. Erre már kisebb példákat láttattunk is, tehát konkrétan terrormerényleteknek az elkövetésére gondolok, amelyek feje tetejére lesznek képesek állítani a európai politikai viszonyokat, ki tudják húzni a szőnyeget a jelenlegi mainstream pártok alól, erősíteni tudják az idegenellenes, szélső jobboldali, és egyébként érdekes módon ezzel együtt orosz párti pártokat, el tudják terelni a nyugati közvélemény figyelmét az ukrán háborúról, és Ukrajnának a támogatását, pénzügyi és katonai támogatását is gyengíteni tudják ezekben az országokban. Ez azt gondolom orosz részről ez abszolút tudatos stratégia. De úgy is gondolod, hogy esetleg az ukrajnai háború kikerül a nyugati világ figyelmének és segítőkészségének középpontjából? Nyilván ne keverjük össze a nyugati világ figyelmét a nyugati médiának a figyelmével, a kettő az nem feltétlenül ugyanaz, de képes lehet rá, attól függ, hogy meddig eszkalálódik az a probléma, egész biztos, hogy Oroszországnak az eszkaláció bizonyos fokig abszolút érdekében áll. Mit tölt be most Amerika ennek a konfliktusnak a pacifikálásában, vagy legalábbis a rendezésében? Hát nagyon sokrétű feladata van. Amerikának ez látszik is, ugye az amerikai külügyminiszternek az elképesztő utazási programjából, amit itt a térségben folytat, abból, hogy az amerikai elnök éppen ma tesz látogatást Izraelben. Egyrészt békíti az izraeli felet, másrészt próbálja békíteni az arab államokat. Ugye a Hamasszal nem tárgyalnak, de az arab államokkal, akik befolyással bíratnak a Hamaszra, viszont igen. Hát itt ugye... Abban például, hogy Izrael nem csapott le azonnal, hanem tulajdonképpen napok, sőt most már hetek óta húzza, halasztja azt a megígért nagy offenzívát. Ennek mennyiben volt szerepe Amerikának? Biztos, hogy némi szerepe volt ebben, mert a humanitárius szempontok azok kiemelt jelentőséggel bírnak, és annak érdekében, hogy a gázai palesztin civil lakosság, hogy úgy mondjam, nyugodtabb területekre tudjon elvonulni, ha azt lehet azt a kifejezést egyáltalán használni, vagy esetleg el tudják azt érni, hogy Egyiptomba tudjanak távozni ideiglenesen. Ebben óriási szerepet visz az amerikai diplomáciai. Bizonyos részsikerek vannak is ebben a tekintetben. A tekintetben, hogy csúszik az izraeli offenzíva, ugyanakkor nem pusztán ezt az okot kell említeni, hanem azt is, hogy próbálják azt a katonai vagy paramilitáris infrastruktúrát felszámolni, amit lehet a szárazföldi behatolás előtt, hogy minimalizálják az izraeli katonai veszteséget. Itt akkor most veszünk egy nagy levegőt, addig támogatóink jönnek pár másodpercben, aztán bőven van még mit megtudnunk Buda Pétertől. Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! A hosszú, egészséges élet támogatója a Szent-Györgyi Albert C-vitamin. Care Design. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona. Care24.hu. A közel-keleti konfliktus legfontosabb aktuális kérdéseit vesszük számba továbbra is Buda Péterrel, aki a nemzetközi kapcsolatok és a hírszerzés, valamint podcastünk állandó szakértője. Térjünk vissza, kérem, az október 7-i Izraelt ért szörnyűséges támadásra, amit most a hírszerzés szempontjából vizsgálnánk meg. Vannak olyan hírek, amelyek szerint Egyiptom figyelmeztette Izraelt a Hamasz készülődő támadására, de ezt Netanyahu kormány
kormánya előbb tagadta, majd valamilyen mértékben mégiscsak elismerte. Más hírek szerint az izraeli elhárítás Ciszjordániára figyelt, inkább Libanon felől számított a Hezbollah támadására. Megint más vélemény szerint az izraeli hírszerzés túlságosan technicizált, azt hiszem így mondják, ennél fogva ügyesen átverhető, ráadásul inkább az információ gyűjtésre, mint a begyűjtött információk megbízható és alapos elemzésére vállalkozik. Szóval véleményed szerint valójában mi történhetett? Ez mindenképpen hírszerzési kudarc. Ezt a polgári elhárítás és a katonai hírszerzés is elismerte Izraelben. Az okoknak a vizsgálata az nyilvánvaló a jövő zenéje, tehát ezt ugye ők is hangsúlyozták, hogy alaposan ki kell vizsgálni. De valóban lehetett ilyen egyiptomi figyelmeztetés? Én azt gondolom, hogy igen. Sőt, már amerikai részről is elhangzott az, hogy igen, valószínűsítik, hogy megtörtént ez a figyelmeztetés. Ennek az oka nyilván az lehet, hogy Egyiptom határos Gázával, és ők felfigyeltek a mozgásra, lehetnek valamilyen szintű emberi, tehát humán hírszerzési lehetőségeik is. Valószínűleg nem volt ez ahhoz elég konkrét, se a támadás minőségét és idejét tekintve, hogy az izraeliek ezt kellőképpen komolyan vegyék, pláne, hogy ugye abból indultak ki, ugye a hírszerzés és az elhárítás is, ez volt a prekoncepciójuk, hogy ilyen támadásra, ilyen konfliktusra, ilyen eszkalációra inkább a Ciszjordán övezetben kell most számítani, mert az elmúlt időszakban a Hamas visszafogottabb stílust tett magáévá. Egy publicista szerint egy ilyen méretű és ennyire összetett támadás sikeres titokban tartása azt jelzi, hogy a Hamas hírszerzési és elhárítási képességei az elmúlt években, azt hiszem így fogalmazott, hogy drámaian felfejlődtek, miközben a Hezbollah, amelyről már beszéltünk, Izraellel a 4 évtizede körülbelül folytatott háborúja során professzionális taktikát alakított ki. Tehát könnyen lehet, hogy a Hamas terroristák most Beirutban a Hezbollah terroristáitól kaptak közvetlen kiképzést és tanácsadást, de akkor miért csak most kezdte el kiképezni a Hamas embereit a Hezbollah, ha ennek egyáltalán adsz valamiféle esélyt? Én nem azt mondanám, hogy a Hamasnak a képességei drámaian fejlődtek, hanem az Izrael képességei sajnos drámaian romlottak. Semmiképpen nem hasonlítanám ezt például a szeptember 11-i merénylet kapcsán elkövetett amerikai hírszerzési kudarchoz. Azért nem, mert ebben az esetben egy olyan helyzettel állunk szemben, ahol évtizedek óta vannak hírszerzési képességek, emberi hírszerzési források, mindenfajta technika rendelkezésre áll Izraelnek arra, hogy egy ilyen támadással előre értesüljön. Ott van gyakorlatilag az óruk előtt minden. Tehát ez egy nagyon komoly... nem baj az, amire hivatkozik valaki, hogy túl technicizált ez az egész? Hát ne legyen az. Tehát ez is jelent az? Nagyon sok minden olyan elektronikus érzékelőkkel zajlik, kommunikációnak az érzékelése, felvételek készítése, ez mind automatizált módon zajlik, és egy algoritmus alapján kapják meg az eredményt az elemzők, hogy na most itt történt-e elmozdulás a normálishoz képest, és az elmozdulás ez milyen irányú. Na de mit ért az a túl technicizált módszertan, ami átverhető kőkorszaki módszerekkel? Hát úgy verhető át, hogy minden olyan tevékenységet minimálisra szorít az ellenség, amelyet elektronikus eszközökkel érzékelni lehet. Ebben az esetben, hogyha nincsen megfelelő humán hírszerzési képessége az izraeli hatóságoknak, akkor át lehet őket verni, mert hogyha én tudom azt, hogy milyen elektronikus jelekre ugrik az ellenfél, akkor nyilván azokat a jeleket nem fogom kibocsátani magamból. És honnan tudják ezt, hogy egyébként Izrael mire ugrik? Honnan tudják ezt a Hamas emberei? Van már nekik is tapasztalatuk, tehát azért nem ez az első eset, hogy ilyen támadás bekövetkezett. Az elmúlt években volt jó néhány ilyen, és az izraeliek dicsekedtek is azzal egyébként, hogy milyen automatizált módon tudták érzékelni ennek a támadásnak a kitörését az elmúlt években. Tehát ez mindenképpen tanulság lehet az Hamas számára. Ebben kaphatnak egyébként képzést az irániaktól, ezt abszolút el tudom képzelni. A Hezbollahtól vagy az iráni forradalmi gárdától. Na de hát ezt az izraelieknek is tudniuk kéne. Tehát én nem tudok azoknak a sorába beállni, akik azt dicsérik, hogy a Hamas micsoda fantasztikus képességekre tudott szert tenni. Az izraeliknek még fantasztikusabb képességeik kell, hogy legyenek, mert sokkal több pénzük van rá, sokkal több energiájuk van rá, sokkal több támogatásuk van rá. Nekik is számolni kellett volna azzal, hogy a Hamas számol azzal, hogy ők mit fognak lépni. Tehát itt ez mindenképpen egy nagyon komoly hírszerzési kudarc, elaludtak, azt kell mondjam, szerintem, és azok az részletinformációk, amelyek bejöttek, mert igenis jöttek be részletinformációk, ezt elismerték már ma is, illetve a mai napokban is ezek a hírszerzési vezetők, ezek nem álltak össze egy egységes képpé,
mert egy olyan prekoncepció hajtotta őket, miszerint nem kell tőlük tartani, ez csak egy szokásos csetepaté, amire számíthatunk, és a többi, és a többi. És Cisjordániára koncentráltak inkább. De itt fölvetnék, és egyel tovább mennék egy másik lehetőséget is. A politikai döntéshozók felelősségét, akik hát bizonyos hírek szerint nem vették elég komolyan a figyelmeztetéseket, bár az izraeli védelmi erők hírszerzési főnöke kijelentette, hogy ő a hibás, de én ezt továbbra is azt mondom, hogy mindez csak azért, hogy ő vigye el a balhét. Nekem nagyon valószerűtlen egyébként, hogy a pusztán egy ember felelőssége lenne egy hírszerzési blama. Persze, semmiképpen nem egy ember felelőssége. Egyébként nem csak ő vette magára a felelősséget, hanem ugye a Shin Bet, tehát a belső elhárításnak a vezetője is. Természetesen a politika felelőssége óriási itt. Már csak azért is, mert egy hírszerzésnek a tevékenysége a politikai döntéshozók felé mindig kétirányú. Főleg olyan rendszerekben, ahol autoritár hajlamú a vezető, amilyen például a jelenlegi izraeli vezető is, ahol nagyon át van politizálva a biztonsági szolgálatoknak, a titkos szolgálatoknak a tevékenysége, ahogy Izraelben az elmúlt években sajnos azzá vált, eltérően egyébként a korábbi évektől. Ott fokozatosan, szinte tudat alatt is visszahat a politikai döntéshozónak az elvárása a hírszerzési vezetőre. És csak azokat mondja meg, amit szívesen hall a politikai vezető? Azt mondja meg a hírszerzés? Így van. Ez nyilvánvalóan ez egy folyamat, tehát nem azonnal tudatosan így kezdődik a dolog, de egyrészt működik egy kontraszelekció is ezeknek az embereknek a kiválasztásában, ugye a politikai vezetés részéről, másrészt pedig egy öncenzúra. Egy adott esetben akár tudat alatt lévő öncenzúra, és a hangsúlyokat máshova teszem. Nem egészen egy mást mondok, de máshova kezdem a hangsúlyokat tenni. A politikai döntéshozó az, aki meghozza végül a döntés, és ő a hangsúlyok alapján fog dönteni. Lehet, hogy kapott információt erre és arra is, de az jobban ki volt színezve. És akkor ő arra fog hajlani, mert a politikai döntéshozó, ez esetben ugye Netanyahu, az izraeli miniszterelnök évek óta azt a stratégiát követte, hogy az oszd meg és uralkodj elve alapján próbálja Hamaszt is valamilyen szinten megtartani, mert ez garancia arra, hogy soha ne jöjjön létre egy egységes palesztin állam, mert hogy a Hamasz és a palesztin hatóság egymással folyamatosan szemben áll. Az elmúlt években ennek a politikának a hatására, illetve a megtévesztő hatására Netanyahu azt gondolta, hogy a Hamasz nem érdekelt egy ilyen konfliktusnak az eszkalációjában, mert ők is jól el vannak ezzel, egy ilyen kis modus vivendit ki tudnak az izraelikkel alakítani. Tehát ő egy nagyon téves a saját téves politikai koncepciójának az áldozatává vált, és ennek az áldozatává vált gyakorlatilag a hírszerzés is. Na most mennénk bele az izraeli belpolitikába, hiszen már ott vagyunk. A tavaly novemberi választás után Izraelben az ország történetének talán legjobboldalibb kormányát sikerült megalakítani, ahogy mondtad, ultraortodoxokkal, szélsőségesen arabellenes vallási nacionalistákkal tele van, vagy legalábbis jócskán helyet kaptak az új izraeli kormányban. Külön ki szokták emelni a nemzetbiztonságért felelős minisztert, Itamar Ben-Gvirt, ha jól mondom a nevét, aki szerint az Izraelhez nem hűséges arab állampolgárokat ki kell űzni az országból, tehát Izraelből, miközben ezt a most nemzetbiztonságért felelős minisztert korábban a bíróság lázadás, úszítás, rasszizmusra úszítás, egy terrorcsoport támogatása, valamint terrorszervezetek propaganda anyagának birtoklása vágyában is bűnösnek találta. Igen, az elmúlt időszakban eléggé demoralizálódott, amennyire ezt a hírekből lehet tudni, az izraeli védelmi elit, a hadsereg is és a hírszerzés is. Nagyon komoly politikai konfliktusok szedik ketté, illetve több irányba is ezeket a szervezeteket. Hallhattunk olyan nyilatkozatokat, ugye az izraeli légierő pilótái részéről, hogy nem hajlandóak repülni, és a többi, és a többi. Tiltakozásképp a belpolitikai folyamatok. Hát igen, mert Netanyahu számos intézkedése sorba aláknázta az izraeli demokrácia intézményeit, ami nyilvánvalóan belpolitikailag meggyengítette az országot. Pontosan. Erre egyébként felhívták a figyelmet már a korábbiakban szakértők, izraeli elemzők is, hogy ennek nagyon-nagyon rossz vége lesz, mert megosztottá válik az izraeli titkosszolgálati és védelmi elit, illetve átpolitizálódik, ami ugye az objektivitását mindenképpen rontja. Ugye ez az, amikor eljön mindig a puding próbája, amikor meztelenné válik a király, tehát egy autoritár rezsimnek mindig ez a vége. Hiába Mr. Biztonság Netanyahu, ugye így hívták, de az ő uralma alatt következik be Izrael történetének az egyik legnagyobb tragédiája. Azért, mert ahogy előbb elhangzott, átpolitizálta és kontraszelektálta a saját maga alatt lévő biztonsági elitet is. A felvezetésben már említettem,
illetve hivatkoztam a tekintélyes izraeli íróra, a történészre, Hararira. Ő azt írta a minap megjelent cikkében, kicsit hosszabban fogom idézni, Netanyahu hatalomra kerülése óta figyelmen kívül hagyta az ország minden égető gondját, és ehelyett kizárólag arra koncentrált, hogy a koalíciós pártok minél több hatalmat, pénzt és hódolatot zsebeljenek be. Ennek érdekében Benjamin Netanyahu és messianisztikus zsidó szövetségesei az oszd meg és uralkodj, pontosabban a teremts konfliktust és uralkodj politikáját alkalmazták, szándékosan elmélyítve az izraeli társadalom sebeit. Eddig Harari néhány mondata, mondjuk láttunk már ilyet, sajnos más országban is, de Netanyahu ugyanúgy választáson nyerte el a miniszterelnöki széket, ahogy itt mifelénk ez történni szokott. Lehet, hogy most a választótábora is csalódott Netanyahunak, ugyanis egy friss közvéleménykutatás szerint a válaszadók 86%-a mondta azt, hogy az ország Izrael politikai vezetése kudarcot vallott, és azért 86% nagyon jelentős, és ezt még azok 79%-a is elismerte, akik a Netanyahu-féle kormánykoalíciót támogatják. Ez a próbája minden rendszernek, amikor eljön a nagy baj, akkor kiderül, hogy a szavak mögött, a szólamok mögött mi van valójában, milyen teljesítmény, milyen minőség. Most ez derült ki. Egy óriási nagy csapás ez Izraelre nézve, de részben sajnos ezek a politikai folyamatok felelősek érte. Harari szemben sokak vélekedésével úgy gondolja, hogy a háború alatt is lehet és kell is vezetőt váltani. Azt mondja, hogy az elmúlt napok eseményei talán csak előjátékai egy olyan kemény és kegyetlen háborúnak, melynek eddig nem volt párja, amely több ezer izraeli életébe kerülhet, és több milliós menekült hullámot generálhat. Nem engedhetjük, írja Harari, hogy az a banda vezényeljen le egy ilyen háborút, amelyik ebbe a katasztrófába vitt minket. Látsz arra te szemernyi esélyt is, hogy Netanyahu magába száll, és az események egy adott pontján lemond? Hát ennyire nem ismerem a gondolkodását, de így kiszámítva innen így lineárisan nem. Az elképzelhető, hogy ennél lesz sokkal rosszabb, mint ami most van. Már hogy rosszabb lesz a helyzet Izraelben és a akár, térségben? Igen, ott van a térségben, igen. De abban van némi logika, amit Harari mond, hogy egy ilyen tragédia előidézésében azért szerepet vállaló rezsimben nem biztos, hogy meg kell bízni, a tekintetben le is tudja vezényelni ennek a tragédiának a megváltoztatását és az orvoslását. Aztán egy másik kérdés, hogy a brutális kegyetlenség láttán Izrael nem kerül-e bele egy olyan gyűlöletspirálba, amelynek csak újabb tömeges öldöklés lehet a vége. Az teljesen érthető volt az első reakciók, az iszonyatos fölháborodás, meg az érzelmi felfokozottság. Aztán jöttek ugye a józan gondolatok, meg jöttek az amerikai tárgyalók, és egy megfontoltabb stratégia, illetve művelet kezd a szemünk előtt kibontakozni, de hát ez megint csak relatív. Egy ilyen térségben, ahol ekkora népsűrűség, mint Gázában, ahol a Hamas, tehát az ellenség tudatosan próbál civil pajzsok mögé bújni, tehát olyan helyeken elhelyezni a munícióit, az irányítási központjait, ahol civilek vannak, nagy számban, kórházak, iskolák, és a többi, és a többi. Hát itt van most a kórház robbantás, amit egy céltévesztett rakéta idézett elő? Hát igen, a legutóbbi bizonyítékok alá támasztott információk szerint az iszlám dzsihádnak, tehát nem is a Hamasnak, hanem az iszlám dzsihádnak egy besült rakétája volt. Az egy másik terrorszervezet. Ez egy másik terrorszervezet. Érdekes egyébként most nem pusztán fényképes bizonyítékok vannak erre, hanem által lehallgatott telefonbeszélgetés is, amelyben a hamaszosok is arról beszélnek, hogy ez az iszlám dzsihádnak a rakétája volt. Noha először Izraelre kenték a dolgot. Igen, hát nyilvánvalóan ez jól jön nekik, és tulajdonképpen bármilyen bizonyítékkal áll elő Izrael, ez a tömegeket nem hiszem, hogy befolyásolni fogja, mert azt már nem fogják meghallani. Aztán itt van a török elnök Erdogan, arra figyelmeztette a válaszcsapásokra készülő izraeli vezetést, hogy a gázai övezet elleni aránytalan és megalapozatlan támadás, civilek bombázása és szándékos megölése, a humanitárius segélyeket szállító járművek blokkolása ugyancsak nemzetközi kegyvesztéshez vezetett. Érdekes, hogy ezt éppen a kurdokkal és másokkal gyakran kíméletlen török elnök mondja, bár azt hiszem, hogy kivételesen talán most igaza van.
Igazán, hát nyilván az érdekes látni, hogy ilyenkor kibújik Erdogánból és Putyinból is a trubadúr. És, hát az aztán a másik. Igen, és hirtelen érzékenyek lesznek a civil életekre. Ezt tegyük is félre, mert tényleg ez tényleg a cinizmusnak a továbbja. Az ugyanakkor meg teljes mértékben nyilvánvalóan jogos megállapítás, hogy a civil életekre vigyázni kell. És ezért egy iszonyatosan megoldhatatlan helyzet ez, mert hogy nem lehet egy ilyen helyzetben sebészi pontossággal kimetszeni a Hamas terrorszervezetet az összefonódottság miatt, már csak azért sem, mert jön utána a következő generáció. De úgy tűnik, hogy Izrael most nagyon el van szánva arra, hogy megsemmisítse az arab terrorista fegyveres csoportokat, érükön a Hamasszal. Mit nyerhet, ha sikerül mondjuk 2-3 évnyi békét, mert a szélsőségesek, a terroristák utánpótlása valószínűleg mindaddig biztosított, amíg a palesztin fiatalok áldatlan állapotban élik az életüket, pontosabban csak tengődnek Gázában. Hát igen, én azt gondolom, erről a helyzetre nincsen megoldás. Tehát, hogy ezeket az illúziókat, mint utópiát el kell hessegetnünk. Valamilyen szinten menedzselni lehet a kérdést, nyilván elsősorban diplomáciai eszközökkel kellene. Önmagában az, hogy fegyverraktárakat, meg tipikusan, klasszikusan katonai támadással létrehozott infrastruktúrát semmisítenek, ez rendben van nyilván. Ezzel visszavetik a támadásoknak az intenzitását, illetve kitolhatják időben ezeket a támadásokat, de azzal mindenki számoljon le azzal az illúzióval, hogy akkor megszűnik ez a probléma. A Hamas is lett valamiből, majd lesz megint egy újabb szervezet, vagy lesz Hamas azokból a generációkból, akik ezekben a helyzetekben nőnek föl és frusztrálódnak. Tudjuk ugye, hogy rettenetesek és kilátástalanok Gázában az életkörülmények, a munkanélküliség közel 50%-os, a fiatalok körében ennél is magasabb, a lakosság fele a szegénységi küszöb alatt él, a háztartások, ha jól emlékszem, 77%-a segélyből tengődik. A Reuters hírügynökség szerint a gázai fiatalok több hete tartó erőszakos tüntetései jól mutatják a térség szörnyű gazdasági helyzetét és a teljes kilátástalanságot, hiszen ezeknek a fiataloknak semmiféle, az égvilágon semmiféle jövőjük nincs. Hát ugye pont az elmúlt időszakban kezdett Izrael beengedni Gázából vendégmunkásokat izraeli területre, egy ilyen 10-20 ezeres számban. Úgyhogy volt egy ilyenfajta elmozdulás itt. Korábban, mielőtt kivonultak volna, pedig zsidó telepesek adtak munkát az ott élő arabok számára. Ugye a 2005-ös döntése Sharonnak, hogy kivonul, az ilyen szempontból is nagy vihart kavart, mert sokan tartottak attól, hogy ez gyakorlatilag az országnak az elszigetelését fogja jelenteni. Izrael arra hivatkozik, hogy azért kontrollálja nagyon nagy mértékben a kibemenő forgalmat, áruforgalmat is a gázai övezetben, mert attól tart, és hát erre mondjuk vannak konkrét példák is, hogy a Hamas, illetve a más iszlamista szervezetek fegyvereknek a csempészésére fogják használni. Azért nehéz ebben tisztán látni, mert az Európai Unió is juttat pénzügyi támogatás ezeknek a területeknek, de nagyon sokan attól tartanak, hogy ezek a támogatások rossz helyen kötnek ki. Tehát addig, amíg az Izrael megsemmisítésére törekvő párt vezeti ezt a térséget, addig azért minden odajuttatott pénznek a további sorsa az eléggé kockázatos biztonsági szempontból. Így is felmerült az, hogy nagyon sok olyan infrastrukturális és pénzügyi projekt, amit az EU juttatott el a Hamas számára, illetve a gázai övezet számára, az gyakorlatilag átalakult katonai programmá. Te hogy látod, mi lehet az optimális és mi a katasztrofális végkifejlete ennek a Hamas-izraeli konfliktusnak? Az optimális az, hogy ha elfogyna a Hamas mögül a nemzetközi támogatás, legalábbis arab részről, iráni részről az kizárt, hogy el fog fogyni, és annyira megtizedelnék őket az izraeliek, hogy tulajdonképpen az elkövetkezendő rövid belátható időn belül képtelenek lennének komolyabb szervezett támadásnak a végrehajtására. Ez egy nagyon picike haladékot jelentene csak. Arra jó lenne, hogy az izraeliek fölfejleszték ismét a hírszerzési képességeiket, és időben előre tudjanak jelezni egy következő ilyen támadást, ami egészen biztosan lesz. És mi a katasztrofális végkifejlet? A katasztrofális végkifejlet szerintem az, hogy nem pusztán regionális, hanem akár globális méretekké fog eszkalálódni. Milyen értelemben kik kapcsolódnak ebbe bele? Az arab államok, Irán,
illetve ennek a farvizén ezt kihasználva Oroszország. De akkor másik oldalon bekapcsolódik Amerika is, nem? Persze, hogyne, így van. Csak annyira fragmentálódik jelenleg a nemzetközi közösség, annyi-fajta érdekszövetség metszik keresztül és kasul, hogy egyre nehezebben kibogozható az, hogy kinek mi az érdeke hosszú távon. Erre most szakértők hívják fel a figyelmet, hogy igazából a nemzetközi rend az elmúlt hónapokban, elmúlt hetekben egy óriási változáson megy keresztül ezeknek a konfliktusoknak köszönhetően. Ugye ott van még az azerbajdzsáni konfliktus, amiről nem tettünk említést. Ezek mind egy olyan helyzetben kerülnek most a felszínre, amikor a nagyhatalmak le vannak foglalva egymással. És ezek olyan kiszámíthatatlanná teszik ezeket a folyamatokat, hogy nincs az az ember, aki átlátná azt, hogy milyen következménnyel jár egy-egy ilyen bozót tűznek az elindítása. Amitől egy bozót tűznek szán, csak lehet, hogy egy óriási háború lesz belőle. Én erre mondom azt, hogy képesek összeérni ezek a bozót tüzek egy globális tűzé is. Megint egy olyan konfliktusról beszélünk, és egyébként az előző interjúban beszéltünk is arról, hogy a Közel-Keletet ne vegyük le a térképről, korán sem kell bízni ezekben a nagy Ábrahám megegyezésbe és stb. Különböző béke folyamatokban, mert ennél sokkal mélyebb gyökerűek ezek a konfliktusok. Most azt láthatjuk, hogy ezek a mélyebb gyökerek ezek most előtörtek, és én attól tartok, hogy ha nagyon határozottan, nagyon egyértelműen nem sikerül minél előbb itt egy modus vivendit kialakítani, akkor az összes többi háborús góccal együtt egy nagyon komoly tragédiának nézünk elébe. Ezért tragikus az, hogy most ez a gázai kórház eset történt, és ennek eredményeképpen ugye az arab, Egyiptom és Jordánia lemondta Biden elnöknek a fogadását, aki most ugye a térségbe utazott, mert amikor ezt lemondták, akkor még nagyon úgy nézett ki, és pillanatnyilag sincsen úgy tűnik perdöntő bizonyíték még arra, hogy ezt az izraeliek követték el. És ugye ők arab országokként, muszlim országokként nem tehetik azt meg, hogy egy ilyen tragédia hátterén fogadják, hogy úgy mondjam, az ellenségnek az emberét, így idézőjelben. Keddi hír, hogy az izraeli hadsereg már készül gázai hadjáratának következő szakaszára, de a tervek nem biztos, így mondják, a tervek nem biztos, hogy megfelelnek a széles körben elterjedt várakozásoknak. Ezt azt hiszem az izraeli védelmi erők egyik szóvivője mondta. Miben gondolkodhat az izraeli hadvezetés? Voltak olyan várakozások, hogy itt Gázának a tartós megszállására kerül majd sor, egy teljes szárazföldi bázisoknak a létrehozásával és hosszú távú megszállásával. Vélhetően nyilván nem kis részben amerikai nyomással is nem ebben gondolkodnak. Azt, hogy ők hol tartanak most az Hamas infrastruktúrájának a szétverésével, ezt nem tudja élő ember, illetve olyan élő ember, aki nem az izraeli szolgálatoknál dolgozik. Itt a föld alatti labirintus rendszerekre kell gondolni, a kilővállásokra, a fegyverdepókra, és a többi, és a többi. Nyilvánvalóan a szárazföldi megszállásnak a természete, a kiterjedése időben is, térben is, katonai erővel attól függ, hogy ezek a létesítmények mennyire vannak meg már, mennyire tudják, hogy hol vannak, és mennyire vannak felszámolva. Illetve kitűzött cél ugye a Hamas gázai vezetőjének az elkapása, amire eddig még nem került sor. De már kivégeztek közülük 2 vagy 3. Igen, de az aki úgymond az első számú vezető Gázában, őt még nem kapták el, hogy korábban egyébként vagy 20 évet ült izraeli börtönben, aztán egy fogolycsere keretében szabadult nem is olyan régen egyébként. Egy izraeli katonai szóvivő kedden azt mondta, hogy a gázai övezet státusza az Izrael által tervezett szárazföldi támadás után globális kérdés lesz, így fogalmazott, amit izraeli politikusok és más országok vezetői vitatnak meg majd. Erre megkérdezték ezt a katonai szóvivőt, hogy az izraeli hadsereg tervezi-e, hogy a szárazföldi invázió után Gázában marad és kormányozza az övezetet. Erre azt felelte ez a szóvivő, hogy mindenféle kimenetelt lejátszottunk. A globális kérdés, hogy hogyan fog kinézni a helyzet ebben a régióban, és az izraeli hadsereg bemutatott egy operatív tervet az izraeli háborús kabinetnek, mondta ez a szóvivő, de erről részleteket egyelőre nem árul el. Politikai és katonai elvek alapján határozzák majd meg az övezet sorsát. Szükségszerű tehát, és ezt már tőled kérdezem, hogy Gáza még jó sokáig, ahogy azt hiszem a HVG-ben olvastam egy kitűnő írásban, a pokol földi tornáca maradjon? Lehet ezt a kifejezést is használni, de mindenképpen egy válságóc lesz. Tehát én nem tudok elképzelni olyan megoldást, ami ezt tartósan, fenntartható módon ezt a konfliktust rendezi. Ezt én gyakorlatilag teljes mértékben kizárom.
Izrael hétvégi felszólítására a palesztin lakosság most Gáza északi részéről a déli részre próbál menekülni. De hová menekülhetne, ha Izraelnek nem csak a terroristák likvidálása, hanem a két területről a palesztinok teljes és végleges elűzése is célja lenne? Ez egyáltalán célja Izraelnek? Az Izrael államnak nem, de vannak olyan egyébként az izraeli kormányban is jelenlevő olyan erők, akik egészen idáig elmennek, sőt, vannak olyan keresztény erők is, egyébként olyan fundamentalista keresztény irányzatok, én magam hallottam ilyet szó szerint most az elmúlt napokban, akik azt nyilatkozták, hogy ki kéne írtani az összes arabot a gázai övezetben, hiszen ez volt Istennek az eredeti szándéka is a zsidó néppel, hogy írtsák ki őket. Ezeknek a véleményeknek az egészen elképesztő természete az megint csak messze mutat ennek a konfliktusnak a jövőjét illetően, hogy egyáltalán vannak ilyen vélemények. De hivatalos ilyen izraeli vélemény természetesen nincsen. Tehát az Egyesült Államok elnöke éppen napokban szólította föl Izraelt arra, illetve jegyezte meg, hogy hát nem volna jó ötlet Gázát ismét megszállás alá vonni. Tehát ez én azt gondolom, hogy hivatalos izraeli célkitűzések között nem fog szerepelni. És már generálisan kérdezem, hogy rosszul látom-e, hogy azok a nagy és kis hatalmak, illetve ezek politikai vezetői generálják tulajdonképpen a világvéres konfliktusait, akiknek mit sem számít az emberi élet. Mert nagyon így lehet látni legalábbis távolról ezeket. És ők egymásra is találnak, hiszen nem véletlen, hogy például Irán, amely brutálisan elnyomja ugye a saját polgárait, fegyvert szállít a vérengző arab terrorista szervezeteknek, épp úgy, mint a saját polgára és az ukránok életét egyaránt semmibe vevő Oroszországnak. Magyarán tehát ezt akarom megtudni, hogy ki van szolgáltatva a világ ezeknek a gátlástalan politikusoknak? Hát bizonyos értelemben ki van szolgáltatva nekik, de azért én nem feledkeznék el a népnek a felelősségéről sem, mert azért ezeknek a politikusoknak egy része választások útján került hatalomba. Még hogyha ezek a választások egy része nem is volt teljes mértékben tiszta és demokratikus, de mindenképpen van egy olyan tömegbázisuk, még hogyha nem is a döntő többség, akiknek a támogatása elég ahhoz, hogy ők hatalomba kerüljenek, illetve ott maradjanak. Azt se felejtsük azért elégen, hogy például, ha már Putyin itt szóba került, hogy a Krímnek az elfoglalása után még 2014-ben 80%-ra repült fel az egyébként korábban vergődő Putyinnak a népszerűsége. És most is magas népszerűségről beszélünk. Tehát, hogy igenis sajnos megvan ezeknek a hagymázas vallási, nacionalista, vagy csak simán nacionalista vízióknak a tömegtámogatottsága. Egyébként erre jó példa a hitleri Németország esete is, ahol szintén nem néhány gonosztevő volt az elkövető, hanem bizony a nép is ott állt ezek mögött a törekvések mögött. A magyar kormány, hogy egy szót ejtsünk a magyar kormányról is, az első pillanattól határozottan elítélte az Izraelt ért brutális támadást, és ezzel kapcsolatban Széki János, az Élet és Irodalom publicistája a következőket írta, idézem. A magyar kormányzat mégiscsak meg tudja különböztetni a rosszat a jótól. Semmi azonnali tűzszünetet, semmi jöjjenek a tárgyalások, semmi szláv, jelen esetben sémi belháború, amihez nekünk semmi közünk, semmi háborús bűnökről, majd a háború után beszélhetünk. Ez a normalitás az épp erkölcsi érzék hangja, ami oly fájdalmasan és szégyenteljesen hiányzott Szijjártó és az őt hasbeszélő bábuként alkalmazó főnöke megnyilvánulásaiból, amikor az Ukrajna elleni orosz háborúról volt szó. Szerinted nekik, illetve a magyar lakosságnak nem tűnik fel ez a kétarcúság, ami amúgy is kiüti az ember szemét? Tehát, hogy az orosz-ukrán háborúban így, és 180 fokos fordulattal a Hamas-izraeli háborúban. Hát úgy tűnik, hogy nem tűnik föl, pedig valóban erről van szó, tehát egy ilyen helyzetről van szó. Itt is lehetne béketárgyalásokat sürgetni, akár lehetne a Hamas vezetőivel is találkozni, most itt idézőjelben mondom, mert hogy ugye a magyar kormány elég sűrűn találkozik az orosz vezetéssel, akik legalább, sőt, tehát sokkal súlyosabb háborús agressziót követnek el Ukrajnával szemben, ha most az időbeli kiterjedést és az áldozatoknak a számát nézzük. Sokkal súlyosabb konfliktus. Tegnap Kínára, ugye, ahol Putyin és a magyar miniszterelnök milyen békésen, már barátian tárgyalgattak egymással. Pontosan, és ugye Oroszország esetében még csak azt sem lehet elmondani, amit a palesztinok kapcsán el lehet mondani, hogy nekik azért vannak jogos követeléseik is. Most nem a Hamasra gondolok, hanem a palesztin függetlenségi törekvésekre. Az oroszoknak nincs jogos követelése Ukrajnával szemben, és nem érezhetik magukat elnyomva Ukrajna által. Tehát még, ha lehet ezt még mondani, akkor még igazságtalanabb az orosz támadás. Van ennek az összehasonlításnak értelme, úgyhogy hát igen, meglehetősen sajátos helyzetben vagyunk ilyen szempontból, de hát nem nagyon lehet mit hozzátenni ahhoz, amit az előbb idéztél.
Már csak egy kérdésem marad, az is nagyon fontos. Kérem önöket, és Buda Pétert is, hogy várjanak még, 15 másodperc múlva visszajövünk. A hosszú, egészséges élet támogatója a Szent-Györgyi Albert C-vitamin. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. És akkor még egy kérdés, de ez már egyáltalán nem vág beszélgetésünk korábbi témájába. Mire véled azt, miután korábban beszéltünk erről pár héttel vagy hónappal ezelőtt, mire véled azt a nagy forgalmat, amelyet Orbánék Szerbiával, Bosznia-Hercegovina szakadár szerb vezetőjével, aztán Belorusszal és Oroszországgal bonyolítanak, lassan tényleg nap mint nap. Mire készülnek vajon? Miféle hátsó szándék és cél állhat e mögött, a sűrűség mögött? Hát ez szerintem visszavezethető a magyar kormánynak az orosz politikájára, amelynek az alapjáként egy olyan ideológiai szövetséget kell látnunk, amely ahhoz a putyini elképzeléshez csatlakozik, illetve ahhoz a putyini propagandához, miszerint Oroszország ugye a hagyományos keresztény értékeknek a védelmére szövetkezett Európában, ezzel próbálja magához csábítani a konzervatív európai politikai erőket, részben egyébként sikerrel is, és ennek a folyamatnak, ennek a stratégiának lett egyik alkotó része a magyar kormány is, akik gyakorlatilag az oroszok mellé állással, és illetve ennek eredményeképpen olyan geopolitikai, politikai előnyökben reménykednek majd ennek a stratégiának a sikeres véghezvitele esetén, amelyek adott esetben az országnak a politikai súlyát, itt régiós súlyát növelni fogják. Azzal, hogy Oroszország belekeveredett egy ilyen háborúba, szándékától egyébként olyan értelemben eltérően, hogy nyilván egy gyors győzelemben reménykedett, ezt a helyzetet, ezt a stratégiát természetesen elég negatívan érinti. Ebből most a magyar kormány próbálja kihozni a tőle telhetőt, ugye ezt most nyilatkozta is a miniszterelnök, hogy próbáljuk az eddig elért vívmányokat megmenteni. Most kérdés ugye, hogy mit értünk vívmányokon. Azzal, hogy a beloruszokat, illetve a Nyugat-Balkánnak az orosz párti országait is bevonjuk ezekbe az egyezkedésekbe, én arra tudok csak gondolni, hogy itt valamilyen fajta geopolitikai erőcentrumnak a kiépítése folyik. Hogy ez milyen politikai formát fog ölteni, azt előre én nem tudnám megmondani, de elég elgondolkoztató az, hogy például Szerbiával milyen nagyon szoros kapcsolatokat kezdünk ápolni, hogy a boszniai szerb elnök legutóbb azt nyilatkozta, hogy magyarul tanító tanárokat vesznek fel, hogy magyarul oktassák a boszniai szerb gyerekeket. Ez Dodik volt? Igen. Tehát ez egy elég szoros együttműködésnek a perspektíváját vetíti előre, ami nyilvánvalóan nincs ellenére Oroszország külpolitikai stratégiájának itt Kelet-Európában. Szóval megy a kavarás rendesen, és szokás szerint. Így is lehet mondani. Milyen más, hogyha az ember nem a napi felszínes hírek vagy újságcímek alapján alkot rögtönzött véleményt, hanem alaposabb ismereteket szerez például ma a te segítségeddel, Péter, amit köszönök szépen. Ha önök is úgy ítélik meg, hogy hasznos volt ez az elég hosszúra nyúlt ismeretterjesztés, kérem szépen, hogy műsorkészítésünket lehetőségükhöz mérten támogassák. Ezt a youtube.com-on található oldalunkon a Friderikus Podcast képernyője alatt kissé jobbra, tehát ahol nézték ezt a beszélgetést is, a köszönet gombra kattintva tehetik meg, de van lehetőségük egyéb támogatási formák mellett is dönteni. Például, ha ugyanezen a képernyős oldalon ennek a podcastnek a tartalmi leírásánál a fület lenyitják, ott például többféle támogatási lehetőséget is találhatnak. És kérem, ne felejtsék, hogy holnap este 8 órakor is egy vadonatúj beszélgetéssel jövünk, akkor a másik kiváló szakember, Eszbíró Zoltán történész, Oroszország szakértő lesz itt, hogy az orosz-ukrán háború aktuális kérdései mellett elemezzük azt a rengeteg konteót, összeesküvés elméletet, amelyeket nem csak az orosz és a magyar propaganda oldalakon lehet olvasni, hanem a közösségi fórumokon is. Az is gyakran feltűnik a különböző kommentmezőkben, hogy Amerika biológiai fegyvereket készített Ukrajnában, ezért segíti a harcoló ukránokat. Igen, ilyen laboratóriumokról beszéltek, ráadásul azzal a képtelenséggel, hogy olyan
biológiai fegyver kifejlesztése történik, amely a szlávokat és ezen belül is az oroszokat venné célba. Hát abszurd és semmilyen módon nem alátámasztott állítás ez. Azt is mondják, hogy az ukránok atomfegyvert kaptak Amerikától, amit fel akarnak robbantani egy ukrán város felett, hogy aztán azt majd az oroszokra kenjék. Emögött az a feltételezés húzódik meg, hogy Ukrajna politikai rendszere és politikai vezetése is olyan autokratikus, mint például Oroszországé, hogy akár a saját társadalmának egy részének feláldozásával is háborús okot tud teremteni, vagy másokat tud kompromitálni. Teljes nonsens és teljes képtelenség. Egyébként az atomfegyverek elterjedését tiltó atomstop egyezmény, amit még 1968-ban írtak alá, egyébként is tiltaná ezt Amerika számára. Gyakran hivatkoznak aztán arra is az összeesküvés elméletek hívei, hogy az orosz támadás, Ukrajna orosz lerohanása tulajdonképpen megelőző csapás volt. Ukrajna ugyanis meg akarta támadni Oroszországot a 2014-ben elfoglalt Krím és Donbass visszaszerzéséért. Hát, mintha Putyint hallanám, ennél többet nem is érdemes ehhez hozzáfűzni. Egy népességében harmada, negyed akkora ország, negyed akkora hadsereggel, rosszul felszerelt hadsereggel, nukleáris fegyver nélküli hadsereggel, miért akarna egy nukleáris hatalmat megtámadni? Teljes nonsens, teljes abszurditás. Azzal, hogy Oroszország megtámadta és nyílt háborút indított Ukrajna ellen, 5 nemzetközi szerződést szegett meg, amit Ukrajnával kötött, olyan garanciákat vállalva, hogy tiszteletben tartja Ukrajna területi épségét, határa és érthetetlenségét és szuverenitását. 5 megállapodás között van egy külön delimitációs szerződés, ahol közösen jelölték ki a határokat, beleértve azt is. Tehát oroszok és ukránok. Oroszok és ukránok, beleértve azt is, hogy a Krím Ukrajnához tartozik, és ezt a delimitációs szerződést 2003. januárjában írták alá. Tehát már Putyin alatt. Így van. Sajnos itt van egy nagy probléma, a nagy probléma pedig az, hogy hogyan lehet megbízhatóan a jövőre nézve biztonságot teremtően lezárni ezt a háborút, és ennek a legfőbb akadálya és a legfőbb nehézsége az a bizalmi deficit, ami annak nyomán jött létre, hogy 5 nemzetközi szerződést félretolva támadta meg Oroszország Ukrajnát. Miért lehet bízni? Mi ad alapot arra, hogy bízzunk abban az országban, ami ezt megtette? Hiába az orosz oldalon időnként a propaganda szólam, hogy Oroszország megsemmisítésére tör a nyugat, senki nem gondol Oroszország megsemmisítésére, de az fölmerül a nyugati politikai közösségben, hogy nagyon súlyos vereséget kell mérni, mert ez lehet a garancia. Az teljesen elképzelhetetlen, hogy meghívni a NATO-ba magát Oroszországot is? Az nem fordítaná ki a helyzetet a pillanatnyi megmerevedett állapotából? Az a helyzet, hogy szerintem a nyugat fél attól, hogy egy ilyen nagyságrendű országot, amelyik nyilván ebben a szervezetben is valamiféle különleges státuszra tartana igényt, hogyan lehet integrálni. És szerintem ez még egy kevésbé delikát területen, az Európai Unió területén is problémát okozna. Én nem látom realitását annak, hogy belátható időn belül Oroszország és az orosz politikai vezetés és az orosz közbeszéd és gondolkodás olyan jelentős fordulatot venne, hogy a nyugat biztonságban érezné magát, és úgy érezhetné, hogy Oroszország beengedése a NATO-ba az nem a szervezet szétzilálását, hanem megerősítését szolgálná. Szóval ezekről a konteókról rántjuk le a leplet a tények közreadásával holnap, azaz péntek este 8 órai kezdettel, Eszbíró Zoltán Oroszország szakértővel.